Akarta mag. Volt egyszer egy tolvaj. Lopott egy agyagedényt, de rajta csípték és tömlőzve dugták. Azon gondolkodott, hogyan szabadulhatna ki. Mondja hát az őrnek, hogy drága kincse van, ezt szeretné odaadni a királynak. Az őr még aznap a király színe elé vitte őt. Mi áradban vagy? Kérdezte a király. Drága kincsem van, felségednek szeretném adni. Azzal előhúzott a zsebéből egy papírcsomagocskát, és a királynak adta. A király kinyitja. Hát ez, hiszen ez egy közönséges körtemag. Úgy van, körtemag, hajtja rá a tolvaj. De nem akármilyen. Drága kincset ér, aki elülteti, aranykörtéket terem neki. És miért nem ülteted el te magad? Tudakolta a király. Mert tudd meg, csak becsületes ültetheti el, máskülönben a mag közönséges körtét terem. Tolvaj létemre én magam hiába is ültetném, ezért hoztam, mert tudom, felséged becsületes. Nem, én nem ültetem el, mondta a király, mert kisfiú korábban egyszer lopott a piacon. A tolvaj felkínálta a magot a főkancellárnak. Nem ültethetem el, mondta a kancellár, mert őt meg gyakran megvesztegették. A tolvaj felajánlotta a magot a főtábornoknak. Nem ültethetem el, mondotta a tábornok, mert mindig olyan hős tette kehenceget, melyeknél ott sem volt. Így ajánlotta boldognak, boldogtalannak a körtemagot a tolvaj, hogy ültesse el, de senki se vállalkozott rá. Nolám! Kacogott fel a furfangos tolvaj. Tolvajok, sikkasztok vagytok mindannyian, de közülötök egyet sem vetnek tömlőcbe. És én dutyába üljek azért, mert egy agyagedényt elloptam? Erre már a király sem tudott válaszolni, inkább szabadon engedte. Itt a vége, fuss el véle!